Áldás békesség. Ballagás helyett egy virtuális üzenetet szeretnék küldeni nektek, ballagó diákok. Egy kicsit közösen gondolkodva el arról, hogy ez az egészen más ballagás mit is jelent nekünk. Azt szoktuk mondani, hogy minden jó, ha jó a vége. És most, amikor csak imitálni tudjuk a ballagást, biztos sokatokban ott van a kérdés, a gondolat, az érzés, hogy ez a jó vég, hogy nem így képzeltük el. És így van, amikor nem úgy történnek a dolgok, ahogy mi elképzeljük. De sokszor utólag kiderül, hogy mégis úgy volt jó, ahogyan történt. Nagyon sok történet van a Bibliában, ami ilyen helyzeteket örökít meg a mi tanulságunkra. Jut eszembe például Jókébed, akinek akkor született meg a harmadik gyermeke, amikor Egyiptomban a fáraó parancsa szerint minden újszülött fiúgyermeket meg kellett ölni. Mire az egyiptomi bába odaért, a gyermek viszont már megszületett, de elrejtették, hogy életben maradhasson. Aztán néhány hónap múlva eljött az idő, hogy lépni kellett, nehogy lebukjanak, és akkor kent be Jókébed egy kosarat szurokkal, amiben beletette a gyermeket és vízre tette, oda, ahol a fáraó lánya szokott fürödni. Hát, ha megkönnyörül rajta és életben hagyja. Nem úgy történt ezzel a gyermekvárással minden, ahogy Jókébed, az édesanyja ezt elképzelte, de jó származott belőle, Mózes, a vízből kihúzott, aki később Izrael szabadítója lett. Vagy ott van Dániel, akit fogságba hurcoltak el Babilonba. Kiválasztják sok mással egyetemben egy irodai írnoki munkára, amivel együtt jár a királyi asztalnál való étkezés. Úgy képzelnénk el, hogy fogolyként örül a bőségesen terített asztalnak, de ő ragaszkodik a megszokott étrendjéhez. Szokatlan tett, jó következményekkel, hiszen mivel a saját étele és itala hatására jobban fejlődött, mint azok, akik nem voltak hozzászokva a király nehéz ételéhez, ő is azok között van, akit kiválasztanak a király szolgálatára. Húsvét után nem sokkal vagyunk, és meg kell említenünk Jézust is, aki sok-sok szokatlan, nem várt, nem értett dolgot tesz egészen a haláláig. A nép nem ezt várta volna. Azok, akik őt hallgatták, akik látták a csodáit, azt várták volna, hogy a földi jóért is tesz valamit. Földi szabadságot vártak, hogy ne legyen királyuk, ne legyen uralkodójuk. Jézus azonban a szabadítást választotta. És ez a kereszten még nem látszott. Ott úgy tűnt, hogy rossz vége van a Jézus történetnek. Később derült ki, hogy ez jó, és nem csak azoknak az embereknek, hanem nekünk is. Szoktam emlegetni ezt a Biblia olvasó kalauzt, ami segítségünkre van a Biblia napi olvasásánál. A mai ige szakaszban Pál apostol szavait olvassuk. Erősödjetek meg az Úrban és az ő hatalmas erejében. Az a Pál apostol tanácsolja ezt az efézusi gyülekezet tagjainak, akinek az élete tele volt ilyen nem jó végekkel. A törvény szolgájaként, farizeusként kezdi az életét, de Jézussal és az Istennel való találkozás hatására apostol, vagyis olyan ember lesz, aki hirdeti az Isten igéjét. Jézus tanúja lett. És mint ilyet megkövezték, szenvedett hajótörést, zárták börtönbe, és ráadásul volt egy betegsége, amitől szeretett volna meggyógyulni, amit kért is Istentől, és erre azt a választ kapta az Istentől, hogy elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. És ilyen előzmények után adja a tanácsot Pál apostol az efézusiaknak. Erősödjetek meg az Úrban és az hatalmas erejében. És ahhoz is van ötlete, hogy ezt hogyan lehet megvalósítani az Isten fegyverzetével. Nyilván nem a mai modern atomfegyverekre kell gondolni,
hanem a régi idők harcosaira, akiket a fegyverzet védett meg a csatában. Ennek a fegyverzetnek az alapja az ő, az Isten fegyverzetének az alapja az igazság szeretete, ami megvédi az embert a hazugságtól. A páncél, a mellkast, a szívet védi a csatában, úgy, ahogy megvédi a megigazulás páncélja az ember attól, hogy eltévejedjen is rossz útra, az Isten útjával ellentétes útra tévedjen. A hit pajzsa arra való, hogy fedezze magát vele az ember a gonoszsal szemben, ahogy a mindennapi csatában is azzal védte meg, azzal fedezte magát az ember, hogy megmaradjon. A sisak a megkülönböztetés eszköze a harcban. Erről is lehetett megtudni, hogy ki az ellenség és ki a barát, kivel játszunk egy csapatban, hogy ugyanaz a sisak volt a fejükön. Az üdvösség sisakja az a jel, amin mások is látják rajtuk, hogy hova tartozunk. És a sok védelmi eszköz mellett van egyetlen egy harci eszköz is, a kard, ami áltásul tud szolgálni egy csatában, de nem a lélek kardja, amely az Isten beszéde, hogy azzal fegyverezzünk be másokat, és nem más módszerekkel. És ha ebből az jön le, hogy harc az élet, akkor jó helyen kapizsgáltok. Mert valóban sokszor kell legyőzni elsősorban önmagunkat, saját érzéseinket, gondolatainkat, hogy abból a helyzetből, amibe akarva akaratlanul kerültünk, a lehető legjobbat tudjuk kihozni. Ezért mondom útravalóként Pál apostollal felnőtt életetekhez. Erősödjetek meg az Úrban és az ő hatalmas erejében. Mert azt nem tudjuk, hogy mi fog történni. Nem tudjuk, mire számíthatunk a jövőben. Nem tudjuk, hogy mi lesz velünk. De azt tudjuk, azt tudhatjuk, hogy ki lesz velünk, az Isten. Aki ígérete szerint nem hagyja bennünket. Bízatok benne, aki a látszat ellenére sem hagy magunkra, sem bennünket, sem ezt a világot. Kérjétek tőle az erőt, a lelki erőt, hogy felvértezzétek meg, védjétek magatokat, mert ez az erő lesz az, ami át tud, ami át fog segíteni az élet nehézségein. Hogy mindennek, ami velünk történik, jó vége legyen. Ehhez kívánok felnőtt életetekhez sok erőt és sok áldást. Áldás békesség! Kedves ballagó diákok, tisztelt szülők és kollégák, igen tisztelt vendégeink! Szeretettel köszöntöm iskolán a Vai Miklós Református Szakgimnázium Szakközépiskola és Diákotthon virtuális ballagási ünnepségét figyelemmel kísérőket. Eltelt másfél hónap, hogy a koronavírus járvány miatt egy új, tantermen kívüli digitális munkarend került bevezetésre. Ez páratlan többlet feladatot rót pedagógusra, szülőre, diákokra egyaránt. Szokatlan, nem mindennapi helyzetben kell folyamatosan alkalmazkodnunk, és így tesszük ezt a ballagási ünnepségünkkel is, ahol a több éve hagyományosan ilyenkor szépen feldíszített iskolaudvaron megrendezett és osztálytermi személyes búcsúzások helyett most a számítógépek előtt ülve, fizikailag egymástól oly távol, de lelkiekben és gondolatainkban talán a megszokottól még közelebb kerülve egymáshoz találkozunk. Találkozunk és búcsúzunk. A középiskolai ballagás normál körülmények között is mindig különleges búcsú, mert végleg elhagyjátok a klasszikus iskolai körülményeket. Tanulni persze fogtok felnőttként is, mert ma már az élethosszig tartó vizsgákkal, szintek, teljesítmények igazolásával is járó tanulás nem a jövő víziója, hanem a valóság. Tanulók igen, de iskolások már nem lesztek. A ballagással elhagyjátok az osztálytársakat és az iskola, a tanműhely és a diákotthon falait. Végre, gondolják szerintem most egyesek, és lehet, hogy már néhány hete
a digitális munkarend bevezetésekor is sokan így gondoltátok. De úgy remélem, azt is érzitek, hogy védelmet és támogatást adó osztálytermeket és gyakorlati műhelyeket hagytok most üresen, melyeknek táblái, padjai vagy öltözőszekrényei hiányozni fognak az évek múltával. Nem hiszitek? Majd mondjátok el, nem nekem, hanem az unokáitoknak, hogy igazam volt-e. A középiskolai ballagás különleges búcsú, mert nem lesz többé osztályfőnökötök. Nem fogja senki százszor elmondani, hogy mikor és mit, mert ha nem, akkor az milyen következményekkel járhat. Ezentúl szabadon, saját felelősségetekre mulaszthattok órákat, feladatokat, vagy éppen fontos lehetőségeket. Vagy jobb esetben, és én ebben bízom, saját felelős döntésetek miatt mindent helyesen, időben észleltek, számon tartotok és elvégeztek. Nem csak továbbtanulóként vagy pályakezdő fiatalként, hanem majd családapaként, családanyaként, megbecsült munkatársként, időszülő tápoló koros gyermekként is. A középiskolai ballagás különleges búcsú, mert ezután szabadon dönthettek és közlekedhettek az életeteket falakkal körülvevő helyzete be- és kiáratai. De gondoljatok rá, vannak jó kapuk és vannak rosszak. Legyetek óvatosak és keressétek az ismerős jó motivumokat. Egy családi barátunk mesélte egyszer. Amikor középiskolában mentem, megkérdezték tőlem, hogy mi akarok lenni, ha nagy leszek. Azt válaszoltam, hogy boldog. Azt mondták, hogy rosszul értelmeztem a kérdést. Azt mondtam erre, hogy rosszul értelmezték az életet. Igen, a boldog élet titka mindenkit foglalkoztat. A felvétel előtt az iskola folyosói sétába a régi tablókat nézegettem. A rajtuk díszelgő ballagási idézetek is mind-mind ezt foglalják össze. Az egyik például így hangzik. A két legfontosabb nap az életedben az, amikor megszületsz, és az, amikor megtudod miért. Az első magától értetődik, születés nélkül nincs emberi élet. A második az igazán fontos, amikor megtudod miért születtél. Ennek a második kérdésnek a megválaszolásához sok segítséget kaptatok itt ezekben a padokban. A templomi és az iskolai padokban is. Szívből remélem, sokatoknak megvan már a válasz. A többieknek, a keresőknek és nem csak a végzősöknek, az iskolai és templomi istentiszteleteket idézve hozom biztatást. Mindenki, aki kér, kap. Aki keres, talál. És aki zörget, annak ajtót nyitnak. Kedves búcsúzók, vagyis diákok! Úgy gondolom, mindannyiunk nevében mondhatom, hogy rendkívül büszkék vagyunk rátok. És ma, ha digitális keretek között is, de ünnepünk, és az ünnepeknek a köszöntőbeszéd végén jó kívánságot illik mondani. Azt kívánom nektek, hogy semmit se felejtetek el középiskolás éveitekből, gondoljatok szeretettel szüleitekre, tanáraitokra, diáktársaitokra, és mindarra, ami szép volt, ami gazdagított, jobbított, épített, boldogított titeket. Segítsen mindez nektek további életetekben. Kedves diákjaink, Isten veletek! A ballagási ünnepek alkalmával hagyomány, hogy kiemeljük azokat a diákokat, akik valamiben jeleskedtek a tanulmányaik során. Most a személyes gratuláció és a taps ugyan elmarad, de engedtessék meg, hogy elhangozzanak azoknak a diákoknak a nevei, akikre különösen büszkék vagyunk. A 12. A osztályból Göncz Patrik jó tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért. Zoboki Dávid közösségért végzett munkájáért. Zsíros Nóra közösségért végzett munkájáért. Az 5/13-as osztályból Szabó Máté kiemelkedő sport teljesítményéért, Csáki Csaba közösségért végzett munkájáért. 11/2-es osztály Glonci Patrik jó tanulmányi eredményéért,
Balog Róbert jó tanulmányi eredményéért, Kompusz Norbert jó tanulmányi eredményéért. A 11/1 osztályból az osztályfőnök, Winkler tanár úr az egész osztály dicséretben részesíti, és idén ebből az osztályból kapja egy diák a TIREG református diákja díjat, aki nem más, mint Horváth Kitti, aki szorgalmas, kitartó, megbízható és példamutató magatartású végzős diákunk. A vai év diákja díjat épp úgy hasonló érdemeiért, mint Kitti, 2020-ban Borbé Letícia Malvin kapja. Gratulálunk a kitüntetett tanulóknak, és természetesen minden végzős diákoknak. Áldás békesség! Évek szálltak el felettünk, egyre érettebbek lettünk. Véget értek a diákévek, átéltünk sok jót és szépet. Megesett, hogy keseregtünk, olykor szerelembe estünk. Barátkoztunk, vitatkoztunk, és közben sokat változtunk. Összeszoktunk, s elválunk, saját lábunkra állunk. Szétszéledünk a világba, annak minden zegzugába. De az együtt töltött évek megmaradó szép emlékek. Tanároknak megköszönve, új tudással felvértezve. Elindulunk vágyjal, hittel, elbúcsúzunk fájó szívvel. Búcsúznak a végzős diákok.